Tisztelt felnőttek, meg szeretnénk köszönni az összes táborozó, én meg szeretném köszönni az összes táborozó nevében a sok szeretetet, a gondoskodást, az ételeket, a sok verset, amit tanított nekünk keresztelni. Sok étel, sok finom étel, és fő szeretném konferálni a hittan tábornak a gyerekeit, hogy jöjjenek kifele. A gyerekeit. Aranyos. Hangosan. Szóba nekik. Kifele. Kifele. Jó duma. Kifele. Nem áll kifele. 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 Hozz a puskát. Azt mondták, teszkessünk. Jó. Boom headshot. Boom headshot. Nem szó szerint kopnak. Na. Megadja az alfangot. Mint a forrás olyan örömöt, mint a forrás olyan örömöt kaptam tőled, Istenem. Olyan örömöt, mint a forrás olyan örömöt, mint a forrás olyan örömöt kaptam tőled, Istenem. Olyan Békét, mint a folyó, olyan békét, mint a folyó, olyan békét kaptam tőled, Istenem. Olyan békét, mint a folyó, olyan békét, mint a folyó, olyan békét kaptam tőled, Istenem. Olyan derült, mint a napfény, olyan derült, mint a napfény, olyan derült kaptam tőled, Istenem. Olyan derült, mint a napfény, olyan derült, mint a napfény, olyan derült kaptam tőled, Istenem. Olyan hitet, mint a szikla, olyan hitet, mint a szikla, olyan hitet kaptam tőled, Istenem. Olyan hitet, mint a szikla, olyan hitet, mint a szikla, olyan hitet kaptam tőled, Istenem. Olyan ekét, mint a tavasz, olyan ekét kaptam tőled, Istenem. Olyan ekét, mint a tavasz, olyan ekét, mint a tavasz, olyan ekét kaptam tőled, Istenem. Olyan szereteted, mint a tenger, olyan szereteted, mint a tenger, olyan szereteted kaptam tőled, Istenem. Olyan szereteted, mint a tenger, olyan szereteted, mint a tenger, olyan szereteted kaptam tőled, Istenem. Engedjétek meg, hogy főhúzza a nadrágyat, szerintem. Nem esettem, már fölhúztam. Betszólt, az nagyon a kibás kijöttek. Miért? Ez most nem híres volt. Maradjanak csendben. Szeretném megköszönni a Balázsnak, hogy vigyázott ránk, és játszott is velünk. Szeretném megköszönni a Balázsnak, hogy játszott velünk. Szeretnék megköszönni a Sándor atyának a jó kis babos, vagy milyen? Olyan hagymás babot! Meg szeretnénk megköszönni, hogy nem engedte, hogy legyen tábor. De csendben. Igen, meg hogy megengedte. Igen. Na,
Ki van vele? Ki van vele? Én is megfogom. De én nem csak sok a finom ételeket, meg a szeretetet, amivel csináltál nekünk. Nem igaz. Ez jó volt. Melyikőtök fingott? Nem én. Utoljára pedig szeretném megköszönni a hittantanárunknak a sok éneket, amit megtanított nekünk. Kérem szépen, A sok gondoskodást. Akkor rábeszélt a vezetőszámba. És még hogy hozzá lehetne tenni, ha most nem tanított volna ennyi éneket, Akkor nem tudtuk volna, hát Akkor besültünk volna a Mária rádióra. volna, amit a rádióba kellett volna mondani. Megsültünk volna a Mária Texin. Hú, te jó vagy. Megsültünk volna a Mária Texin. Nem lett volna nagy választék az énekek közül. Jaj, nekem! Ez a Pepsi! Ajaj! Hú, köszönöm! Na várjál! Megnézem, mi van benne. Így jó! Vagy én fogom. Várjál, nézzük meg! aki most is velünk gyakorolt, annak is szépen megköszönjük. Várjatok, én most megnézném, hogy mi van benne. akkor nyissák ki! Nyissák ki! Nyissák ki! Nyissák ki! Kinyitottam! Nyissák ki! Nyissák ki! Nyissák ki! Nyissák ki! Nyissák ki! Jaj, köszönöm! Nyissák ki! Nyissák ki! Nyissák ki! Nagyon szépen köszönöm! Nyissák ki! Nyissák ki! Nyissák ki! Nagyon. Nyissák ki! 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 Sándor atya tépje! Atya! Nyissak ki! Nyugalom a hosszú Nyissak ki! Nyissa már! Különben szivárvány színű mókusok rákád az életben. Ezt én mondtam neki! Csak Egy kicsit siessen már. nyugi. Még van ám még 2 verszakunk. Papi, csak ne nagyon, csak egyenesen. 2 énekünk tartunk. Akkor a Facebookon nem fog jobb nézni. Az kis. Az kiss, angol, kiss you. Igyon sokat belőled. Puszik neked. Igyon sok bort belőled. Az jó, akkor adjatok Köszönöm a Sándor szépen. Igyon sok adjon egy pálinkát. pucit. Na, vissza helyünkre, vissza megyünk. Kérem szépen. És végezett nulladik. Ide. Segített nekünk. Mindig kikészített most is például minket erre a ünnepségre. És akkor... Még azt is szeretném megköszönni, hogy vigyázott ránk, játszott. Nem nézheted a Noadi. Hogy? Van szemüveged. Meg hogy átöltük a szemüvegét. Segített nekünk. Marci volt. Büszke is rá. Segített nekünk. Köszönöm szépen.
szívűek, mert ők meglátják az Istent. És még ott is van a másik oldal. Máté 5. Máté 5. vers. Nyisd ki teljesen, és úgy Jobbat kapott, mint minden. addig nézd meg a másokat is, jó? Nagy arcod. Mit mondod a Bertó? Jobbat kapott, mint maga. Azt mondta Bertó. Beleteszem a sörömet, és ezt ráteszem, nem megy el az alej. Én azt hittem, hogy ami pálinkát fog szűcsölni. Hát, de ha maga ilyen alkoholmentes Köszönöm. azt hittem maga egy kicsit tanultával. Ennyi Bertolt. De csak szépen, jó? Kettes volt. Zsolt, megcsináltam. No, I'm back! Ez jár. Nem akkor erős. Örülök a részvalásnak. Gyerekek, csend legyen. Shazam! A részpontokban eljönnek. Na, Nem.